nincs, akkor jó a képviselő fánki. Képviselő funk. Képviselő fánk, akkor mondom még mi hiányzik. Egy krémes, egy francia krémes, egy szárka. Somlói. Galukska. Galukska. Meg egy meggaluska. És a várakozásod elfolytanunk egy fagyit. Aló. Aló, nem. Aló. Aló! Ah! Meg volt egy álompita. De az... Meg egy fél görögdinnyét még, légy szíves. Meg egy... Hú, de botos fiú. 30-nek a kaliforniai. Ez zöld kaliforniai. Érintőben 30-nek. 20-nek a gyulai galuska. Gyulai galuska. Na, hogy belezavarodott, hogy mit kér? Megvan? Nem tudták fölütni, azért mondom ilyen gyorsan. Megvan! Ne pörgjének. Ez nem annyira veszi az oltást, mint a másikban. Ez itt sincs. Ez itt sincs. Hát gyere vissza, ha nem megyünk el a gyulai nélkül. Gyere vissza hozzá. Egy ári turistát létszi még. Igen, Pariger.